Sziasztok, Zsolt vagyok. A mai videóban a DIYDetailnek fogjuk megnézni a The Gold Standard nevezetű szivacs polírkorongját, mégpedig a saját járművömön, majd a Gold Standard DIYDetail polírpasztával fogom együtt használni, mégpedig karcel távolításra. Úgyhogy kezdjük is! So you had me bite through the bullet. I won't play a second fiddle with you. You look away just when they pull it. You gotta step up, yeah, you miss your cue. Ooh, ooh, your time is up now. I'm no fool. I know what you are up to. Keep things cool, but it won't help you this time. This time, no, no. This time, yeah. This time, no, no. I had your back when they were on ya. Wasn't easy, but I held your ground. Still I get nothing honest from ya. Excuse me, but I won't buy into your big lie. No need to bother me tonight. They shoot you down this time and I won't fight. I got my head held high. This time, no, no. This time, yeah. This time, no, no. Oh, you think your plan worked out, but I know what's coming your way. So you think you're better than everyone else, but I know what's yet to come. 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 This time. No, fiúk, lányok, ez volt a DIYDetailnek a Gold Standard elnevezésű szivacskorongja. Szépen dolgozott, jó volt használni, annyi, hogy nem nagyon szereti az ilyenfajta korongtisztítót, kicsit úgy megeszi a kis kicsüngő csúcsokat, de ezt leszámítva szépen lehetett vele dolgozni. Ez a 6 szolos korong volt, vagy 6 incses korong, gyönyörűen lehetett vele dolgozni, szépen eltávolított karcokat, mi egymást, úgyhogy nyugodt szívvel tudom ajánlani. Ezzel a videó véget is ért, ha tetszett, küldjetek egy lájkot, iratkozzatok fel a csatornára, mi nem tettétek volna, és nyomjátok meg a kis csengettyűt, így nem maradtok le ilyen is ehhez hasonló videókról. Köszönöm szépen a figyelmeteket, és kívánom, hogy legyen szép a napotok. Sziasztok!